Sziasztok srácok, most itt vagyunk egy ilyen jó segíteni lehet. Hát ez nagyon könnyű, csak azoknak rá van mindig. Ebből lesz még ilyen, most itt srácok egy rövid videó lesz, ez ilyen 3-4 menetes lesz, hogy így tudjátok, elindulunk. Most fogunk játszani egy ilyen tanáros. Milyen legyen a következő videó. Ne csak játék legyen. Jó, el fogjuk majd játszani egyszer a valóságban a Squid Game-et. Úgyhogy srácok, ez jó lesz. De... Új. Jó, ezt felveszem. Szerintem ezt is fel kéne. Aha. Nem tudom, mi történt velem, de... Én beértem. Azt, hogy elbankolom, nem meg. Én nem akarok semmit. Van már Brawl Stars. De srácok, legyen majd Brawl Stars-os. Nem tudom már, milyen Brawl Stars-os vagyunk. Srácok, döntsétek el. Következő videót dönthetitek te, és hogy mondtam, majd valakit kiválasztatom, és abban lehet közösen játszani a Roblox, akár Stumblegars, Brawl Stars, Stumblegars, csak nekünk a pályákat, hogy csinálhattok. Szokták. Igen. Azt üzenhetem nekünk. Új. Jó, jó. Utas. Szerintem a kék most nem esett le. Ez nem biztos, hogy a tolt. Na srácok, ennyi lett ez a videó. Most nem sok van, de már betanulni, akkor most az is kell menni, de később lehet, hogy tudjuk folytatni.